köztünk vannak ellentmondó érdekek, mert a lámpát a vetítés miatt célszerű leoltani, viszont akkor meg nem látni a kamerából semmit. Figyeljenek maguk szerint, ez a neon, ez mi által van meghagyva? Azt szerintem a részvény. Hát ez jól hangzik, ez tényleg úgy néz ki. Figyeljenek, az egész szobát elsötétítettem, és tényleg így a részvény. Akkor az ágysó asztalokat, vagy ágysókodókat megjelenik. És akkor az, ha nem arra húznak, akkor az első, hát maradjanak sötétben, ugye akkor azért valami fog. Na most, hát akkor az órát azt már is azzal kezdjük, hogy mint jól látják, megjelenik a cseréje ki a lámpát felirat. Na most tapasztalt kollégáink szerint ez mindig ki van írva. Ez az úgynevezett régi gázvetítő. Erről nem megy ki kép, hát ez lehet, hogy erről nem megy ki. Előre felhívom a tisztelt hallgatók figyelmét arra, hogy a következő fél év során a tiszta idő legalább 5%-át, de az néha alkalmanként fölmegy 10%-ra, én el fogom humorizálni. Na most ennek a következménye múlt télen az volt, hogy rendkívül elkeseredett, tehát megdöbbentő vélemények érkeztek, csak egy-két példát, hogy mondjuk a legjobb az volt, hogy azt írja be egy hallgató, hogy mi lenne, ha az oktató tanítana. Ezen elgondolkoztam, ez mindenképpen egy kézenfekvő javaslat, ez nem hiányzik belőle a racionalitás. Mindazonáltal ez itt 350 oldal körül van. Ebből néhányat át fogok ugrani, és néhányat be fogok venni. Tehát azért, amikor ez a kislány leírta, ez pszichológiai, evolúciós pszichológiai játék, hogy megállítom, hogy milyen nem jön a hozzászóló. Tehát amikor ezt leírta, akkor ezt szerintem megfelelkezett, de hát mindegy. De hogyha úgy érzik, hogy egy órán egyszerűen különböző állít, nekem humoros maguknak, nem, nekem humoros történetekkel el fog menni az idő, akkor egyszerűen kezdjék el föltenni a kezüket. Ez nem vicc. És amikor megkérdezik, hogy mi a kérdésük, akkor mondják, hogy nem kérdésük, mondtam náluk, de mi lenne, ha tanítanak. Jó, tehát ennek semmi kifogásom nincs, és amíg sokan vannak, addig ugye nem beszél, hát én nem jegyzem meg, hogy kiszól közben. Amikor valaki a harmadik, a negyedik, ötödik értelmes közbeszólást teszi meg, ilyenkor az evolúciós pszichológia az ekkor kezd az emberi arcra is koncentrálni, ezt meg köszönjük fájdalmat. Akkor, hogyha valaki még csak két értelmes hozzászólást fog tenni. Na már most, a honlapomról egyébként már most letölthető, csak ugye a tavalyi félben, tavalyi évről. Tehát gyakorlatilag az, hogy ennek a tantárnak a neve, mint maguk is tudják elmenni Malika, mivel hát egy éven keresztül tetszettek mechanikát tanulni, ugye? Akkor minek tanulnak még egyszer? Ezt a kérdést én is feltettem már 5 év, amikor megkaptam a tantárgyat. Nem volt egy egyszerű ügy, mindmáig ezt a problémát próbálom megoldani, és pedig az elsős mechanika, ugyebár Groma és Gerces tanárulak részéről, hogyha nem tévedek, annak a színvonala az elmúlt mondjuk 6-7 évben drámaian megugrott. Tehát úgy értem azáltal, hogy a Groma tanárul vette át, hát ő nem elemi
szinten nem akart beszélni, unta volna. Úgyhogy jól megemelte az első éves emelt szintű Mánikának az anyagát, a korábbi, az az előtti, amikor még nem is volt szétválasztva időköz képest, és miközben az elméleti Mánika kurzus, amely ugyebár az elméleti fizika kurzus első installációja. Ez a, az érdekes, hogy lehet, hogy akkor maga látja valaki itt a távolból, hogy milyen képet vesz fel a kamera? Látja? Mert döntően... Igen, tehát a kamera az döntően az elmúlt fél év óriási. Tehát gyakorlatilag az, hogy én az elmúlt 3-4 évben nem tudtam annyi dolgom volt, hogy nem volt időm sportolni. És ez egész pontosan azt a testvérszemet folyítírozza be, amelyről ez fennállatos módon levég. De mindegy, remélem, hogy 3 hónap múlva egész más lesz a helyzet. Szóval, tehát ez a tantárgy, ez egy ennek a jelenlegi tematikájának a belövése, nem egy egyszerű feladat. És sajnos ez is fog folyni a következő negyed évben. Tehát, hogy magyarán az, hogy egyáltalán mit mondjuk el, mi igazi növekmény az első éves jól megemelt. Tehát ugye, hogy ettől a kurzussal az akkor teljesen függetlenül más oktatók, fogták jól megemelték azt a Mánikát, az nem baj, az nagyon jó, csak ugye, hát esetleg erről esetleg lehet egyeztetni a rákövetkező órák tartóival is. Na már most, a probléma az az, hogy nominálisan, ugye van egy alap, meg egy emelt szint elsőben, és szintén tudják, hogy nominálisan van egy A és egy B szint, vagy tehát B a bázis, ugye? Az A pedig a advanced, az A pedig az advanced, ugye? Vagy a B a basic és a advanced. És tehát, hogy a noha később az elméleti fizika különböző tárgyai közül az A-nak mindig gyenge előfeltétele az előző A, addig ennek az A-nak nem semmilyen előfeltétele, se erős, de még gyengesebb. Előfeltétele az emelt. Ezt a problémát, ezt én megoldani nem tudom, de hát azért ugye nyilván valamennyire megpróbáljuk enyhíteni. Tegye föl, legyen kedves az a kezét, aki első fél évben, tehát a Mánikában már emelt szinttel kezdett. Ó! Ez egy szép arány. A tavalyiaknál ez kisebb arány volt. Tessék, azt tegye fel a kezét, aki alapszintre járt hivatalosan kereken egy évvel ezelőtt. Tehát hivatalosan. Én ezt nem tudom. Mind a kettőnél úgy tűnik, mint hogy a 3-4 éve jelentkezett volna. Na mindegy. Hát a tisztelttársaság egyik fele az ez a kosár, a másik fele az a kosár, és van még egy nagy átfedés. És akkor ki az, aki formálisan az alapszintre járt? De bejár az emelt szintre. Két órával ezelőtt Roma tanár úr nekem azt mondta, akkor én tehát kifogásoltam azt, hogy a hallgatókat olyan helyzetbe hozzuk, hogy gyakorlatilag se nem mondjuk meg nekik. Egyszer nem tudják, de akár tudják, akár nem tudják, az, hogy alapszinten indulnak, és akkor másodikban esetleg már addigra fölemelkedett a formulaszám. Tehát ugye felgyorsult, nem tudom, tehetséges ember. Ismerjük ezt mondani, hogy hát akkor a rendszerváltásról senki sem lesz tehetségesebb. Figyeljétek meg, hogy egyszerűen egy hallgató két év alatt mit képes fejlődni, az teljesen fantasztikus, hogy értem az én szemszögömben van az oktató lánya. Tehát igen, tehát szorgalmasabb lett, érdeklődő, sokasabb lett magától, van ilyen, fejlődik. Tehát a hiába, de hogyha az alapszintre járt, akkor az A szint sajnos az egy nagy ugrás lesz. De nem állíthatom be az alapszintre. Ezt őszintén sajnálom. Tehát az a tisztelt társaság, aki alapszinten kezdett, és nem hallgatott át az emelt szintre, annak a tisztelt társaságnak nagyon sok munkája lesz. Tehát éppen ezért gyakorlatilag minden második órán fogom szorgalmazni azt, hogy szervezzék meg a konzultációt. Ezt én megszervezni nem szervezhetem, de nyitott vagyok, tehát úgy értem, hogy az alkalom nem rajtam fog múlni. Csütörtökön, nem tudom, kettő és három között van hivatalos fogadórán, kivéve most csütörtökön, és tehát, hogy beszéljenek össze,
hogyha van egy olyan társadalom, aki úgy érzi, hogy a megértéssel küzd, ugye most nem arról van szó, hogy hogyan alakítjuk át az egyenletet, de hát az is el, hanem alapvető koncepcionális megértési problémái vannak, szívesen, nagyon szívesen látom, de persze konkrét kérdésekben. Tehát órát nem tartok pótórát, hanem konkrét kérdések sorozatára, előzőleg átgondolt konkrét kérdések sorozatára válaszol. Jó? Tehát akkor most visszatérve az előzőre, tehát Gramatánál nekem azt mondta, hogy ő mondja a hallgatóknak azt, hogy jó, aki ugye a kritériumzárvény miatt alapszintre reked az őszi fél évben, azoknak mondja, hogy lehet, hogy nyugodtan átjelentkezhetnek a kontinuum manikában, átjelentkezhetnek az emelt szintre. És akkor erre megkérdeztem, hogy nem, és azt is mondod, hogy majd másodikban lesz A-szintű meg B-szintű mechanika, és az A-szintű az sokkal nehezebb lesz, hogyha az alapszintet végezte. Elsőben azt mondta, hogy hát ez így van, ez. Nézzenek utána a szakmai feltételeknek. Tehát sajnos nem tökéletes a szervezés a részükről. Ezt meg kell mondanom férfiasan, de olyan nagyon sokat, lehet, hogy még néhányszor erről fogok panaszkodni, de nem túl sokat. Ha túl sokat panaszkodom, akkor majd szóljanak szintén egyébként kezdődött. Ez mindenki a túl sok sztorizás kategóriába tartozik. Tehát a konkrét, hogy ez, tudomásul veszük, hogy ez a helyzet, hogy nagyjából 60-40% a kezek alapján durván szólva. A tavalyiaknál egyébként ott csináltam ezt a statisztikát először, ott az alapszintet hallgatóknak a több mint a fele bejárt ugye feketén, tehát már mint az, hogy nem vizsgázhatott, de bejárt volna tanárul órájára. Jó, akkor itt legalább tiszta hely, hát képzeljék el, hogy úgy tartani az előadást, hogy a fele járt emelt szintre, a másik fele alapszintről, a másik felének a papírja alapszintről van, de valójában bejárt önszorgalomból, azonnak egy jelent 60%-et talán, bejárt önszorgalomról gramatanárul órájára, tehát esetleg arra alapozhatok. Úgyhogy ezt köszönjük szépen az oktat, úgy értem magunknak, ez semmi közel, de ez a helyzet, ez azért nagyon sok még nem tartozó fel. Na mindegy. Tehát ugye a fizikus szakon mire neveljük a tisztelt hallgatókat? Tehát egyrészt fizikát próbálunk oktatni, az érdeklődést felkelteni, és az intellektust csiszolni, valamint a probléma megoldásra, az élet bármilyen területén. Tehát kérem szépen, akkor itt látok már is egy nem túl könnyen megoldható problémát. Na most, tehát akkor hát miről van szó, vágjunk bele. Tél Tamás tanár úr nevét bizonyára sokan ismerik. Ki az, aki nem hallott Tél Tamár úrról? Jó, hát rendben van, kérem szépen. Tehát ő az első, ő az elméleti első mellettem, az elméleti fizika tanszék keverében működik, és talán 6 évvel ezelőttig ő tartotta ezt a kurzust. Na most, hát én egy jegyzetet azóta kezdtem el írni, valójában az volt, hogy tehát nagyon röviden, már 2 évig tartottam Tamnánál az előadást, és ezek után a harmadik, fél év harmadik kurzus legelején érte egy kerékpárbaleset, ami az apró klavikulális ízület teljes szétválásával járt, úgyhogy egy dróttal a kulcsontom és a vállízület között 2 dróttal csavarva tartózkodva jártam be, és hát ez nagyon moros volt, képzeljük el, hogy az előadás milyen jól sikerült például, ugye? És akkor az előző kurzus, az előző fél év hallgatói már az megelőző hónapokban elkezdtek jegyzetet, spontán maguktól elkezdtek jegyzetet írni. És akkor ugye akkor jött a baleset, úgyhogy a jegyzetüket, amit az előző előadás alapján állítottak össze, azt akkor vidámra fel tudtam használni, de hát az egy nagyon humoros helyzet volt, ugye? Tehát gyakorlatilag az ember, hát lényegében állandóan szépült. Tehát másfél órás beszédre, hát fizikailag nem nagyon képes, ugye, egy ilyen lényen, akinek van csavar, meg húzó dolg is, tehát készfajta, akkor oda tette, nem azt mondták, hogy teljesen semmifajta így nem segíti a csatlakozást. Úgyhogy hát így indult a jegyzet, és hát azóta nem élő előadást, tehát nem táblás előadást tartok, hanem a jegyzetre alapozva. Azonban voltak visszajelzések, amelyek szerint ugyebár
bonyolult dolgot jegyzetben nehéz követni, mert maguk is nyugodtan jelezzenek vissza, tehát hogyha úgy érzik, hogy túl gyors. Egyszerűen azért, mert ugye diám van, könnyű, gyorsan menni, tessenek, hát hogy elérnek egy kritikus tömegetlen, ne kérdezz a szomszédot. Te se érted? Te se buktál meg alapszinten tavaly, első fél évben te se buktál meg, akkor 3-4-en nyugodtan kezdjenek el szólni. Jó, tehát akkor ugye ezek a tisztelt hallgatóknak a nevei, akik segítettek összeállítani a jegyzetet, hogy a legelső verzióját elkészítették. Na most akkor a tematika. Hát először Newton törvényei iránt egy tisztelettől mindenképpen megteszünk. Akkor a galileai relativitás, nem tudom, hogy össze tetszik-e venni az egy oldal, hát jó, kettő, ugye? Hát arról már tudnak, erről mind tetszenek tudni. Gyorsuló koordinátarendszerekről is tudom, hogy tudnak. Ennek egy iciri-picirit alaposabb bevezetése. Pontosabban az magyarán a gyorsuló koordinátarendszerekben fellépő deltatlanság erőkről beszélek. Tehát erről tetszenek tudni. Van egy szép hosszú képlet, ezt egy egész kicsit máshogy mondom el, és ennek a következményei a Földön, azok igen érdekesek, különösen az időjárás, vagy hát a klíma és meteorológia kapcsán. Az érdekes az volt, hogy az idei, tehát ugye most decemberben befejeződött fél év végén ugye hallgatói vélemények születtek, és az egyik vélemény az volt, hogy teljesen szörnyű, mert mindig másról beszél. Tehát nem a tanulóról beszél, hanem sincsen. És eközben, tehát illusztrációkban azt írja, hogy az két órán keresztül beszél az időjárásról. Na most meg tudják látni, hogy a tehetetlenségi erőknek a következményei a ciklonok és az anticiklonok, és ezekről néhány képet leszettem a meteorológiai intézetnek, vagy az OMS, tehát az Országos Meteorológiai Szolgálat honlapjáról, és ezekből ezt egy ilyen filmé fűztem össze annak idején, és akkor azt mutattam be. Úgyhogy hát teljesen meg voltam döbbenve, hiszen az időjárásról nem csak, hogy én beszéltem mondjuk egy órát valóban, hanem van egy teljes szak. Ezen az egyetlen. Egyébként, de szerintem értem, ismerik a szállás, ki az, aki nem ismeri a szállás.hu című weboldalt? Ki az, aki ismeri a szállás.hu? Hát ugye azért tetszettek a halány. A vélemények azok nagyon figyelemreméltóak, ugye tudnak lenni, és arra válaszolhat a szállásod. Úgyhogy, mi ennek az értelme? Az, hogyha beírja valaki véleményként, hogy hát nagy reményeket fűztünk hozzá, de hát egy minden más volt. Nem azt a szobát kaptuk, amit kértünk, a fürdőszoba nem benne volt, hanem a folyosó túlvé, a folyosó másik oldalán, és így tovább elmondott néhány kritikát. Mire a szállásadó aláírt, hogy sajnos nem tudtam mit tenni, mert 4 nappal később érkeztek a foglalásnál. Már én is ezt elnevetem, tetszem kérteni, tehát a rezerváltak, és ki 3 napig se hír, se hangjuk, és a 4. napon beestek, hogy van-e szoba. És akkor nem tudta azt adni nekik, amit megígértek nekik ilyen két hét ezelőtt. Jó, tehát magyarán az ember néha sajnálja, hogy nem válaszol sem meg a vélemény. De hát vannak egyébként voltak nagyon okos vélemények. Tehát például ugye egyrészt elmondja az egyik véleményező, hogy elsőben nagyon sok mindent hallottak ebből a témakörből. Köszönöm. Én is tudom. De akkor, amikor úgy néha megjegyzem, hogy erről már hallottak, akkor egy másik véleményező pedig beírja azt, hogy ez hihetetlen, beírja. Akkor szüntem meg, akkor hagytam fel azzal, hogy elméleti fizikus akarjuk lenni, amikor az előadó állandóan arra hivatkozott, hogy ezt nekünk már mind tudnunk kellene. Na most, én nem arra hivatkozom, hogy tudniuk kellene, semmit nem kell tudniuk, de az, hogy valamit már hallottam. És ez az anyag, ez több mint a felére érvényes, úgyhogy lényegében az a kérdés, hogy én ki tudom-e dekorálni, ki tudom-e díszíteni, vagy pedig ugye egy más szemléletet, egy alternatív, hát mondjuk azt, hogy átfogó szemléletet tudok-e adni azokra a dolgokra, amelyekről már tetszettek valami korábban. No jó. Hát akkor szerintem ez az a pillanat, hogy vágjunk bele. Na most egy pillanat, egy gyors kérdés.
elképzel maguk belemennének abba, hogy egybe tartsuk az órát? De egyszerűen a végén akkor van egy negyed óra a szünetük, és akkor tehát azt azért meg lehet csinálni, hogy nem tudom, én is kapok egy pohár vízivási, egy perci szünetet valahol a középtájon. De akkor pompás, tehát akkor folytatjuk folytatólagosan, és befejezzük, mikor? Félkor? Nem, három. Egyébként a kezdés semmi a helyzet. Rendben van a negyed órás kezdés, és így másfél óra, vagy pedig toljuk el. Megfelelő. Reggel mi a helyzet? Be akarnak 4-9-re jönni, vagy akkor kezdjük azt félkor? 9, óriási bőrkemisztől 9-ig. Ez az holnap után reggel, nem? Nagy. Jó, akkor, hát kérem szépen. Na most, akkor bemutatjuk a rádió vezérelt prezenternek a rejtelmeit. Ez nem vicc. Ezt én csinálom, hogy én is most csinálom először, így kombinálva. Na most figyelj! Nem pillanat. Ez mind veszi, de nem viccelj. Én is most próbálkozok már. Ez az utazó újjá kell változnia. Hiperlét. Tehát ez kérdezik, a latex hipermint gyönyörűen működik, csak nem minden fog. Tehát néha van az, hogy hogy rendszerfrissítés történik, ugyanaz van, és akkor elromlik a hipermint. És egy verzióig ez nem működik. Na, ez nagyon magas. Jól van. Tehát az irodalom. Még egyszer. Szinte nem lehet egy-két, három mechanika könyvet kiemelni. Annyi van. Hát ugye már így gondolkoztam azon, hogy ne talán ebből a jegyzetből könyv lesz, akkor ennek mi lesz a címe, az valami olyasmi, hogy még egy mechanika tankönyv, vagy valami ez hasonló. Na most, akkor a tankönyvek közül, hát a magyar szerző tankönyvek közül igazából kettőt emeljük ki, hát igazából rövidesen három is lesz jelenleve, és pedig egy gyors kérdés, ez a zöld pointer nem túl fényes, ugye? Tehát nem vakítóan fényes. Jó, képzeljük el, három éve vagy két éve, amikor először kezdtem ezt bemutatni, ne tegyék már nagy akkor, ugye, nem tudom, hogy emlékeznek, amikor bejöttek az erős pointerek, volt egy ilyen korszak, ezek ilyen szervező pointerek, ez 5 milliwatt teljes teljesítmény és körülbelül 1 milliwatt az optikai teljesítmény. És akkor azokra pedig az volt ráírva, hogy nem 5, hanem 50 milliwatt a teljes felvétel maximum, és akkor ennek az 5 és 10 milliwatt az optikai teljesítmény. És ez tényleg jó vakító volt, tehát ez egy átlag, tehát hogy messzire látszik. És ugye akkor gyanútlanul elkezdtem azzal mutogatni, mire a fél év, a három évtelen belül szóltak, hogy túl vakít, úgyhogy akkor felhajtottam szertárnak azért, hogy találjak egy régi, ilyen kis pirosat. Decemberben bejön egy véleményezés, miszerint nem tábláról ad elő, ez igaz, hanem diákról, hát ugye az volt az első év, és egész órán csak mutogat. Na most, hát én egy ezt olvasgatva azt gondoltam, hogy hát én azt szeretném kérni, ezt a kislányt arra szeretném kérni, hogy a következő három évben összes diavetítéssel tartott előadásáról írja ugyanezt a véleményt, mert arra mind érvényes lesz. Na és akkor most jön a vicc, hogy beírta azt, hogy és a vakító, hogy a vakító a zöld pointer, mindenktől mindannyiunk szeme megfájó. Na most az volt a probléma, ezt ő decemberben írta be, és az volt a probléma, hogy a szeptember végére szóltak. És akkor lecseréltem egy pirosra. Úgyhogy hát én nem tudom, tehát azért valamilyen minőségi minimumot azért a tisztelt véleményíróknak is fel kéne mutatni. Na jó, tehát Nagy Károly elméleti mechanika című tankönyvét tanároknak írta, az tehát 20 az, nem tudom, hogy hány éve, bocsánat, itt van 2002, sőt, 1900, nem tökéletesen használom. Ugye a 85-ös az első kiadás, a 31 éves. Egész kiváló könyv, rendkívül sok minden van benne,
kizárt. Az én szerintem, hát én azt nem tudom, hogy az analitikusként vettem a kezembe először, nekem annak az, az egyharmada az újdonság. Kizárt, hogy a tanárok azt, a tanároké volt ez az egész anyag. Tehát a tanároknak az egészet úgy nyújt el. Tehát ahogy nyilván szemezett az előadó. Tehát magyarán ne ijedjenek meg attól, hogyha valahol azt olvassák, hogy ez tanárszakosoknak szól, ez fizikusok is rendkívül nagy haszonnal forgatják. Budó Ágoston mechanika. Az, hogy 1965 az egy súlyos, az egy súlyosan félrevezető dátum, mert szerintem legalább 55-ös volt az első kiadás, hanem annál korábbi. Még az is lehet, hogy 50-47-8 ember ősrégi a törny. Zseniális. Tehát a variáció számítási része az nagyon jól el van megvalva. De az anyaga az nem olyan kiterjedt, mint amennyi, mint a hármánike jelenségről mi beszélünk. De a variáció szemszögéből, számítás szemszögéből több. Nekem mondom, annyira sok, hogy nem is minden teljesen érthető. Nem mindig minden érthető számomra sem. Landau Lifshitz tankönyv sorozatáról talán tetszettek hallani távolról. Tehát ugye Landau, hát hogy kell mondani, hogy szovjet fizikus volt, ugye nehéz ügy, ugye? Tehát a, még a 20-es években, vagy a 30-es években Kopenhágába járt, akkor még lehetett közlekedni. A vérengzések előtti időszakban, akkor ugye a pandumani tartszületés elkörnyeknek. Benne volt a fizika világszintű pezsgésében, vagy európai fizika pezsgésében. Utána hazament, és a 30 tehére, hogy 36-37 környékén hazaért, és akkor voltak a nagy elszámolások. Ugye? Tehát akkor voltak a sztálini úgymond tisztogatások. De én nem tudom, a takarító mindig szokott tisztogatni. Az nagyon biztos volt, amit Sztálinnak látszott művelt. Minden esetre Landaut leültették, mert megjegyzi, egy kicsit szabadszájú volt a, nem tudom, a Alkovi, vagy milyen egyetem BMS-e, vagy beépített egyén, akkor rendszeresen fölküldözgette azt, hogy mit hallott a Landautól, csak egy ponton megelégelték, és leültették, nem is mondjuk pontosan, hova lehet, hogy a nyugdíjaknába. És egy éven keresztül a hajszálon múlt, függött az élete. Tehát állítólag rendszeres időközönként Sztálin átnézte azoknak a fotóalbumát, azoknak a képes könyvét, aki ugye most már előzetesben, nem tudom, hogy hány évig tart előzetesben ülnek a saját börtönben, és döntött arról, hogy most ki marad életben, és kit végzünk ki. Egy évig volt ebben az úgymond limóban, Lev Davidovics Landau, és akkor utána kihozták a 30-es évek végén. Ha nem tévedek, akkor a kapica egy fél éven keresztül magyarázta Sztálinnak, hogy ez most milyen fontos és értelmes ember. És hogy a szovjet ipari kutatásokban is kiválóan lehet majd használni ezt a kivételes intellektust, úgyhogy erre gondolták, hogy akkor mégis megvegyük a fejét ezt a kivételes intellektusnak nyomnál. Tehát a Landau-Lifshitznek ugye az egyes emeleti fizika tankönyve, az egyes sorozat első könyve, az a mechanika, az elég vékony, ilyen, a gerincét nézve nem ijesztő, tessenek kikítni, és majd számolnak be arról, hogy ez a nézetünk ez azóta ez fennmaradt-e a felhatódást követően. Tehát gyakorlatilag a variáció számítása indít. A rendkívül elegáns tárgyalás, de néha nagyon gyors. Tehát néha óriási ugrásokat tesz, és azt mondja, hogy jól látszik, hogy könnyen látható, hogy. És azt kell mondanom, hogy én, mint ugyan, én egy icili-picili több tapasztalattal, vagy több ismerettel rendelkezem a mechanikus meglátom is maguk. Remélem, hogy ez a különbséget decemberben rendkicsivé fog válni, de a lényeg az az, hogy én is néha tapasztalom, hogy mire is gondol. Mit jelent ezzel, mire céloz ezzel a gondolatmenettel? Tehát nem könnyű, de rendkívül tanulságos, és az intellektuális képességet is fejleszti. A hatodik kötet a hidrodinamika, a hetedik a rugalmasságtan, a hetedik az még nem olyan túl vastag, de a hidrodinamika az az egyik a legvastagabb mondat könyveknek. Na most akkor ezt nem mondhatom, nem tudom máshogy mondani, mint az, hogy az egy vicc, hogy a Landau sorozat három tankönyvének a tematikája az egy 4 órás fél évnek a tananyaga, persze nem a tananyaga az egész, nem az a teljes áramkönyv a tananyag nyilvánvalóan, de az, hogy egy fél évnek az anyaga olyan,
amely szélesebb témakörökről, Landau és Lipschitz és kollégáim úgy érezték, hogy három kötetet szükséges elejéniük, és ezek közül Lipschitz az a legvastagabb, ez mutatja, hogy ez egy irreális konstrukció. De, még egyszer, ez most ez egy adottság, úgyhogy azért próbáljuk, majd megpróbáljuk a legjobbat kihozni ebből a helyzetből, ugye, nem elégezni. Az, hogy ugye három vastag, ugye egy nagyon vastag és két vékony, a Landau tankönyv anyagáról kell beszélni egy fél éven keresztül, ez a kihívás, hát ez ugye ez azért ez nem összemérhető azzal, hogy kiválok egy szabadkereskedelmi vezetből, és mostantól kezdve újra kell tárgyalnom a világ összes országban a különböző kereskedelmi megállapodásokat. Úgyhogy az, hogy ebből könnyebb lesz megpróbálni kihozni a jót, ugye, mint a világban más jelenségekből. No, akkor Richard V. Feynman, a mai fizika című sorozatának az több kötete foglalkozik ugye a mechanikával és a kontinuum mechanikával. Tehát a hidro és rugalmasságtan, mint ugye tetszettek tavasszal hallani, hát ez kontinuum mechanika néve hallgat. Tehát a Feynman mai fizika egyes kötet az úgymond a szokásos. Azt mondanám, hogy tonnálnika, de hát nem csak azt hiszem merevtestek is benne vannak. Lazán szólva mondjuk azt, hogy a merevtestek is a tonnálnika része, hát sok pontban állnál. A 2-es és 7-es kötet az pedig az szintén nálnika és kontinuum nálnika. A harmadik magyar szerzőségű könyv, a Steele és Bruce kaotikus dinamika című könyve, hát ez ugye ez már máshol szól, tehát ez nem a klasszikus mechanika alapjai, de a kaotikus jelenségekbe egy nagyon szép betekintést ad, és ebből a harmadik fejezetben lehet érdemes meg belelapozni valamit a november-december környékén. Tehát ugye ez nem az elemi mechanikai tankönyv kategória, hanem már a következő szint, de nem olyan nehéz. Tehát fogalmilag a káosztalan nem egyszerű, de technikailag valójában ez a fél év ez lényegesen nehezebb lesz összességében, mint amennyire technikailag kihívást jelent például egy könyvben. És hát akkor még egy magyar tankönyvre itt egy szót ejtünk, tehát ez itt a közelebb az ismeretterjesztéshez. És kimeríthetetlen forrás, és technikailag, szakmailag egyre jobb a Wikipédia. Tehát magyarán tessék nyugodtan utána nézni, hogy ugye nyilván magyar nyelvű Wikipédia az nem feltétlenül kimerítően részletes, de hát tessék nyugodtan elkezdeni az angol technikai nyelvvel való ismerkedést, a Wikipédia hihetetlen fejlődött a tudományos napokban, mármint a tudományos honlapjai színvonalában. Egyébként most Wikipédia már úgy 6 éve, ugye 5-6 éve lehetett, akkor én már voltam olyan témakörök, amikor a Wikipédiának én kutatás közben. Ugye? Tehát úgy a munka közben érdemes, a Wikipédián érdemes volt utána nézni bizonyos szakmáknál. Tehát még egy nyomtatott könyv az sokfajta van, mire megtalálja az ember azt, ami éppen azt a műfajt, amit keres, ami onnan indul, ahol ő van, és akkor onnan emel, az sok energiát igényel. És ugyanezt az interneten lényegesen gyorsabb könyvekben tenni. Tehát ez persze ez vonatkozik a Wikipédiára is, de vonatkozik számos, hát angol és amerikai, SFR, skandináv és német egyetem, hát ugye nyilván egy angol nyelvű, tehát felteszem, hogyha ó skandinávul van, akkor azt nem fognak érteni, én sem érteném, de számos egyetemnek, tehát nem csak angol amerikai egyetemeknek oktatási anyagai felkerülnek az interneten. Tehát abból is lehet tájékozódni. Hát ugye ott a poén az, hogy ugyanarról szól, körülbelül, mint ennek az órának a tematikája, csak nem ugyanúgy. Tehát annak az az értelme, hogy megnézzék, hogy más, hogy mondja el. Tehát ugye tehát ez lényegében az elméleti fizika legtöbbet tárgyalja. No jó, hát akkor kezdjünk el a technikai részekről is beszélni. Hát először is, nagyságrendek. Hát ugye a klasszikus fizika, pontosan mondtam, hogy az elméleti mechanika, az ugye az több minden, az nem kvantummechanika,
és legalábbis a mi tantárgyunk, vagy nem tantárgyunk, az nem relativitás elme. Tehát nyilvánvalóan emiatt érvényességi határok közé van kötve, vagy van szorítva. Hát nézzük meg azt, hogy a távolságok, idők, sebességek azok milyen nagyságrendekben mozognak azon a területen, vagy abban a témakörben, amiről mi fogunk beszélni. Hát ez hát néhány jellegzetes távolság egységet nézzünk meg, vagy távolság mértéket nézzünk meg. Hát ez az ember most nem tömeg, ugye, hanem méter. Most amikor majd később például a Newton törvényeknél, nem tudom, az egységi tömegről, itt egy liter vízről fogunk beszélni, akkor az természetesen az nem Newton ugye, használta annak idején a francia forradalom, ugye ezzel egységesítő vívmányában használhatta, de mi most természetesen az SI mértékrendszerben fogunk beszélni. Tehát az egy tetszett tudni, az SI-ről tetszettek hallani, gimnáziumban is ez azért előkerült. Tehát az nem igaz, hogy ez a System for Idiots-nak a rövidítése. Nehogy valaki azt hívok, akkor véletlenül ilyen rosszul mondja. Tehát ugye az SI az nagyon egyszerű, úgyhogy ez egyébként egy nobeliás fizikus mondta annak idén, ahol ugye a Gauss mértékrendszer volt elterjedve. De hát most már ugye SI-be forgatunk már mindent, úgyhogy természetesen a humor felülre mondtam, szó sem ezt nem. Ezt most igazán nem is így gondolom. Tehát akkor a méterben nézzük meg, hogy milyen nagyságrendű az atomok sugara. Ugye 10 a mínusz, hogy volt ez? 10 a mínusz, hogy a mikro az 10 a mínusz hány? Nem nehéz. Igen, egy pillanat, kicsit zajos ez az automata. Valaki maximumra állította a nem tudom, hogy észrevették-e, mert ugye egy éve járnak az egyetemre, hát legalább. És ugye vannak ezek a szabályok, ezek a klímaszabályozók. Nem tudom, hogy észrevették-e, hogy ezeknek, hát ez mind ugyanaz, mint a tárgy. Ezeknek van egy közös vonása. Mi nem csinálható velük? Ezt túl sokan mondták, tessék. Nem lehet kikapcsolni, így van. Úgyhogy gyakorlatilag a kikapcsolás az legközelebb a három fokozatú ventilátor közül az első fokozatban valók. Nulladik fokozat nincs. Van autó, ugye, hogyha, tehát azt meg, ezt megpróbáljuk, igen, nézzük csak meg. Itt most túl meleg van, vagy túl hideg? Túl meleg. Túl meleg. De itt nem működik, nem? Na most csak nem működik a hűtés. Úgyhogy akkor én a pluszra kapcsolom, és autóra. Főpolgármester nyilatkozott már a televízióban, ne autóra kapcsolja, nem használja a tömegközlekedést. Most ez jár, vagy ez a vetítő? Leállt a ventilátor, ugye? Nem. Jó, akkor figyeljenek, hogy te ezt fölkapcsolna, akkor ezt úgyis észreveszem, de akkor azért tessenek szólni, és átállítom ugye a minimumra. Jó, tehát akkor így van, tehát akkor visszatérve, akkor mi volt a 10-6? Tudom, hogy már jól mondtam, mert az mikro, így van. Akkor mi a 10-9? Az a nano, abszolút, de mi a 10-10? Ez egy vicc volt, igen, az az Armstrong. És hát akkor tetszik látni, mi a 10-12? Kiváló, akik áramköröket kapcsolgattak, és a paralúz kondenzátorok a kezünkbe kerültek természetes. És képzeljék el, a 10-15, ez az atomok sugara méterben, ugye a párizsi etalon, a platina etalon kiöntésekben nem gondoltak volna, hogy lesz ilyen, ennek lesz majd ilyen skálája is. Tehát ez a femto. Na most, ugye itt majd rövidesen lesz idő is, úgyhogy akkor erre a fentoszósára később visszatérünk. A következő szint, azt tetszik látni, 10-18, ezek hármasával ugrálnak, milyen érdekes, tehát ugye ezrel egymásnak az ezer részei. Tessék megnézni a szóképzést, még abból az is mutat valami. Ez a fento, ez mire hajaz? Ez a pentára hajaz, ugye? Csak egy kicsit máshogy
tehát a P-ből F-et csináltak, azért, hogy ne lehessen összekeverve mással, és tessék megnézni, ez 5-ször 3-as ugrás. Ja, tehát ez a tentó akarna menni benne, de meg szándékosan megváltoztatták, hogy ne pontosan ott legyen. Ez pedig, hát itt a vicc az, hogy ez valójában a 6, ugye az attól az semmi ilyesmit nem jelent, ugye tehát ez az ottóra, de ez a 8-ra hajaznak, ugye az, hogy egész pontosan milyenek az eredete, az. Már nem tudom megmondani, minden esetre ugye ez egy érdekes dolog, hogy azt mondhatjuk, hogy igen, 18 nagyságrenddel lejjebb az a karakterisztikus mérete. Na most, akkor menjünk az ellenkező irányban, és pedig hát a fényév, ugye, milyen messze van a legközelebbi csillag körülbelül? 4 nagyságrendű, ugye 4 körül. Úgyhogy az, hogy a nap gravitációs sugara az úgy nagyjából körülbelül egy fél év, azt úgy mindenki akkor elviszi. Na most ennek én ezt meg nem mondanám a méterbeli megfelelőjét, de hát ugye utána kellett nézni, az 10-16 a méter. Na most 10-15 az itt az F, itt nem lett F a P-ből, az 5x3 nagyságrendet jelent, és a peta az erre után. Ugye a peta szó már az már előkerült, nem, hogy petazsúl, az ilyen évi energiatermelés lehet valahol, ugye? Tehát, hogy erről már tetszett talán. Akkor hát itt már egy icili-picili más nagyságrend, a 10-21 az 7x3 nagyságrend, ugye? És ez a zeta, ez a, aki ismeri a latin nyelveket, zette, ugye az a 7, tehát annak az enyhe átváltoztatása. Na, azóta azon gondolom, hogy ez attól, ez hogyan hagyja az a 6-ra. Nem azért van, mert a magyar nyelvből származik minden más nyelv, és ez a 6-tónak a rövidítés akadály. Na jó, tehát akkor tovább ugorhatunk, tehát az univerzum megfelelő, tehát mert tessék csak nézni, tehát egy naprendszer fölött körülbelül 5 nagyságrenddel van a galaxis átmérője, és a galaxis átmérője fölött, ki gondolná, hogy csak 6 nagyságrenddel van az univerzum megfigyelhető átmérője. Hát ez a 10, és ugye tetszik emlékezni, hát az a 10 nagyságrendű, lehet, hogy én mondok egy valami sokkal. Egy pillanat. Vesékszorosági várni egy icilit. Ugye ez el van írva. Tehát hogyha az univerzum életkora az körülbelül 10-valahány megfigyelhető átmérője, azt az univerzum életkorával összefüggésben kell, hogy legyen. Tehát sajnos ez a 100, ez teljesen megdöment. Én azt hittem, hogy legalább ez a diameszre, és így bántam meg. Mondja még egyszer? Hát erről van szó, tehát emiatt ennek ugyanennyi fényében kellene lenni körülbelül. Meg tudja valaki közben nézni az univerzum átmérőjét? Valahol, akkor ezt azért megköszönném, tehát hogy itt ne a jövő órán kelljen ezzel visszajönni. Így van, hát ezért, erről van szó. Tehát hogy ez szintén 10 nagyságrendű gigafényével, hogy legyen. Jó, de magyarán itt, tehát akkor tetszik érteni, hogy emögött mi van, az van, hogy a legjobb távcsövekkel is a legmesszebbre, a legtovább néznek, ugye, hogy minden foton csapdába ejtsenek, és egyszerűen bizonyos távolságnál túl, miért honnan tudják a távolságot, a körös eltolódásból becsülik, bizonyos távolságnál túl nem érkezik égitestekről. Ja. Ott már a tessék nem csak. Hát akkor ez az. Jó, akkor ez azért van, mert az átmérő az nem ugyanaz, mint az, hogy a legrégi, ugye, parancsol? Amiről elindult a fény, az után eltávolodott, és ami akkor volt 14 milliárd fényévnyire. Igen. Az most már 90, akár 1 milliárd fényévnyire. Ez, hát igen, de nem az volt, hogy
hogy az univerzum keleszkedésekor semmi sem volt 14 milliárd fényévnek. Hát mert azt mondtuk, sokkal kisebb volt az univerzum. Tehát minden esetre az, hogy nagyobb lehet az univerzum átmérője, mint fényévbe átszámolva az életkora, az nyilvánvaló, mert hát ugye különböző irányokban lehet nézni. És itt nem egy egyszerű összeadás. Ki hallott arról? Parancsol? Megfigyel, így van. Tehát valójában arról van szó, hogy a legtávolabb a mikrohullámú háttér, a legtávolabbról a mikrohullámú háttérsugárzás érkezik. Tehát itt ennek az általános relativitás elmélet témakörébe tartozó rejtélynek a feloldását ezt nem ezen az órán fogjuk megtenni, de megígérem, hogy egy év múlva, hogyha jönnek van egy klasszikus félelmélet specim, akkor abban van némi általános relativitás elmélet, akkor ezt ott tisztázni fogjuk. Tehát az irodalom közül egy rendkívül ismeretterjesztő szintű könyvet, érdekesen érdemes megjegyezem, ez gyakorlatilag gyerekeknek írta egy ismert amerikai gyakorlatilag fizika oktató, vagy fizika tanításáról elhíresült személyiség. A címe az volt, hogy Powers of Ten, és akkor itt képekkel tényleg atomok molekulák szintjéről, természetesen galaktikus vagy galaxis halmazok szintjéig fölmutatva, vagy végig pásztázva szerepelt számos rendkívül meggyőző kép. A fordítás az amit remélem, hogy elég sokan mosolyognak. A cím magyar fordítása az volt, hogy a tízes hatalmas. A fordítónak az a dilemma nem szúrt szemet, hogy itt powers of ten van, ugye? Tehát, hogy a tízes hatalma, az nem a tízes hatalma, ilyet nem mondunk, ugye nem így fogalmaznánk meg. Tehát ebből rájött volna a fordító, hogy ez a tíznek a kitevői. A tíz hatmányairól van szó, nem pedig a hatalmairól. Na mindegy, de persze a szó eredete, gondolják csak hatvány. Ugye a hatalom és hatvány, hát ez a hatvány, ez egy nyelvújításkori szó. Ugye? Tehát természetesen az eredete az ugyanúgy a hatalom. Csak hát nem tudom, nyelvújítás után 200 évvel fordítani, hát én egy egész kicsivel jobban odafigyeltem volna a fordító helyében. Jó, idők. Szekundumban mérve, elemi részecskék időtartamát, ez persze az változik. Sőt, hát a proton élettartama az jó hosszú. Ha tetszetek erről hallani, ugye? Tehát egész biztos, hogy itt az óra, tehát magunkban, de mindannyiunkban elég sok a víz, reméljük, hogy nem ott, ahol, tehát megfelelő helyen, ugye? Tehát nem vagyok sok víz, csak ne a fejben legyen a túlnyomó többsége. Tehát magyarán egyet, én lényegében kísérleti megfigyelésként kimondtam, hogy a proton élettartam az 50 percnél hosszabb. Mert különben mindannyian ugye elbomlottunk volna, vagy a nagy részünk elbomlott, vagy a felünk ugye elbomlott volna. Tehát szerencsére a proton az egy stabil elemi része. Nem úgy tudom, önmagában már nem az, hogy nem annak van, hogy ilyen percek, negyed óra alatt, nem tudom, semmennyire abból mi kell. Minden esetre a gyorsítóban is ott már tömegével keletkeznek a különböző minőségű elemi részek, és hát ott már a nagy rendkívül rövid ideig élő elemi részek. Megfigyelnek az életük rövid ideje alatt, és a 10-24-en szekundum az egy tipikus élettartam nagyságú. Ez már, ennek a neve, ez olyan kicsi, hogy ez ugye nem is femtó, hanem meg nem is attó, hanem ez már októ, és itt feltetszenek ismerni az októban, feltetszenek ismerni a 8-at. Ugye? Tehát a 8x3-as, az 24-es nagyságrendben. Na most, akkor a másik irányba, ugye erről beszéltünk, hogy az univerzum életkorára azt mondják, hát ugye, tessék bebizonyítani, hát nem erről van szó, hanem az ezzel foglalkozók között van egy konszenzus, arra nézve, hogy kinek a kísérleti alatt feldolgozását tudják a legkevésbé hatásosan megkritizálni, és akkor egy év után ugye beállt valamilyen konkrét értékre, ez mozgott, az elmúlt 20 évben ez mozgott ez az érték, tehát azt hiszem, hogy most nem ment, most 13 egész valamennyi. Ez persze nagyságrend, tehát közelítőleg 14 trilliárd.
De tényleg érdekes lenne csinálni egy görbét, hogy az univerzum életkora, ami a publikációkban megjelent számok átlaga, mondjuk, az évek függvényében. Az elmúlt 30 évben az univerzum életkorára szóló gyorslatok ábrázolása. Tehát az, azért, ugye, tehát ez tehát azért ez a 12, 13, 14 környékén mozgott az elmúlt 20 évben, de hát a, ugyebár egész régen, hát mondjuk 3000 évvel egy másik adatot tekintettek közfeledően elfogadhatónak, amit megnyíltek 5000 év, vagy 4380 év, tehát nem tudom pontosan, hogy mikor teremtették meg az állatot. És nyilván, tehát nagyon, hogy elég régre visszamegyünk, akkor persze az univerzum életkoráról szóló jóslatok, azok már jelentősen nem változnak, akkor már a görbe érdekesebb. Na most, sebessége. Hát a, természetesen, az, hát ugye második elején is azért tetszettek arról hallani, hogy a tapasztalat szerint a fénysebesség az egy felső határ a fizikai objektumok sebességére. Na most, hát akkor természetesen a klasszikus mechanika érvényességére is, mint a mi mechanikánk érvényességére is ez el fogja nyomni a végén. Na már most, akkor legyünk egy picit precízebbek. A jelenlegi tantárgyat, amit itt elméleti mechanikának hívunk, annak mi az érvényességi tartalmánya. Hát egyrészt ugye tetszettek látni, hogy elég kis távolságokra, tehát gyakorlatilag a nanoskálán már a kvantummechanika érvényes, hát akkor mondjuk azt durván szólva, hogy a mikronskálán ott még a klasszikus mechanikát tekintjük érvényesnek. Tehát mondjuk egy tipikus baktérium az ekkora. Tehát nem is kell számot mondani, csak a mértékegységet. Hát persze, 3 mikron mondjuk, ugye? De ez azért van, hát az egy prokarióta, ugye? Tehát az ilyen tud ilyen kicsi lenni. De az is egy komplet sejt, ugye? Egy komplet sejt számos funkciójára. Tehát nem meglepő módon a kvantummechanika ott már hát csak nagyon viszonylag bonyolult módon működik. Tehát mondjuk azt, hogy a mikron szintre lejöve még a nem kvantum, tehát klasszikus fizika az érvényességi tartományáról beszélünk. Na most, a nagyon nagy távolságok esetén pedig a tér bőrül. Nagyon-nagyon messze mehetünk, akkor fekete lyukakba ütközünk, hát ez nem úgy kell elképzelni, hogy ütközünk, így visszapattanunk, ugye, mert akkor az az ütközés az már végleges. Tehát az általános relativitás elmélet, a relativitás elmélet is valójában elméleti, tehát az klasszikus mechanika, de mégis a mi úgymond elméleti mechanika, nem relativisztikus elméleti mechanikánkon túlmutat. Tetszik érteni azt, hogy a klasszikus az a kvantum ellentéte, nem pedig a relativisztikus. Tehát a relativitás elmélet is klasszikus, így értem annak a van klasszikus része, az a klasszikus, az a relativisztikus klasszikus mechanika. Precízebben fogalmazva, milyen, az most nem relativisztikus klasszikus mechanika. Tehát nem relativisztikus és nem kvantum, tehát nem relativisztikus kvantum klasszikus mechanika. Jó, az időtartamok közepesek, ugye tehát gyakorlatilag atomi folyamatok időtartamánál hosszabb, és az univerzumbeli folyamatoknál rövidebb. Lassú mozgás, nem csak, hogy a fénysebességnél lassabb, hanem annak a közelébe se kerülhetünk, mert ugye arra beszél a relativitás elmélet. Tehát tipikusan azt mondhatjuk, hogy 3 nagyságrenddel a fénysebességnél lassabban mozgó testek esetén a relativizmus korrekció nem olyan fontosabb, tehát arra vonatkozik a mi tantárgyunk. Na most, hát ugye tavaly a klasszikus mechanika, vagy hogy hívták, mechanika. Mechanika volt a tantár. A mechanika az úgy kezdődött, hogy az emelt szinten egy gramatanárul elmondta a differenciál számítás alapjait. Ugye? Miért mondta el? Azért, mert a differenciál számítás az rendkívül hasznos a mechanika leírásában, de az egész mögött valójában egy nem fizikai feltételezés van, egy olyan feltételezés van, ami valójában nem igaz, csak nagyon hasznos. És pedig az, hogy ezek a mozgások folytonosak. Azaz egymást követő delta t időpontokban felvehetjük a mozgást, majd ezek után, hogyha kedvünk szottyan, akkor ezt a delta t-t megfelezhetjük. És egyre precízebben vehetjük fel a mozgás folyamatát.
mindannyian tudjuk, hogy érezzük, hogy ez tetszőleges. Nagy pontossággal, sokáig mehetünk le, de tetszőleges pontossággal. Tehát ugyanúgy, ahogy a távolságok precizitását nem lehet a végtelenségig növelni, valójában természetesen az idő, az időintervallumok, tehát jellemző, tehát az idő, valami véges időintervallumok a szóló ugrásokat sem lehet a valódi világban, a fizikai világban nem lehet tetszőlegesen lecsökkenteni. Azonban azt tapasztaltuk, hogyha én nem tudom, egy autó pályáját felvesszük, egy autó XT diagramját felvesszük, akkor például a sebességét, ami ugye egy pontbeli érintője, azt számos nagyságrenden keresztül viszonylag pontosan ugye egy érintőként definiálhatjuk. Nem az analízis precizitásával a delta t tart nulla limezben, hanem nem tudom, 10 nagyságrenden keresztül ugyanazt az érintőt húzhatjuk, ugye egyre jobban definálható érintőt húzhatunk azokra a pontokra. Úgyhogy emiatt akkor nem azzal foglalkozunk, hogy minden egyes mérésnél, minden egyes mechanikai trajektória felvételénél mindig megbeszéljük, és bocsánatot kérünk, hogy ez most csak 5 nagyságrendig jó, meg 6 nagyságrendig, de ha elég pontosan mérünk, akkor 10-10 szekundumig ugye elmehetünk az időkülönbséget felvételében, nem ezt mondjuk, hanem azt mondjuk, hogy egy limezt képzelünk oda. Ott nincs, de oda képzelünk, és ettől kívánban működnek a számítások. Ugye azért, mert nem igazi limezt nincs, de számos nagyságrenden keresztül érintünk összapot. Mármint számos nagyságrenden keresztül finomítjuk a felbontást, és akkor már az érintő nem fog változni. Tehát valójában a delta per delta t az a valóságban nem létezik, mert hát nem tudom, a kvarkok méretében kisebben nem mehetünk le, amikor egy autó által megtett távolságot állapítjuk meg, vagy mérjük meg, azonban hát mégis tudjuk azt, vagy érezzük, hogy a sebesség ez egy jó fogalom lesz. Jó, fizikai mennyiség az micsoda? Hogyha még eddig, ugye már egy évet egyszerűen járni fizika szakra, fizikus, fizika BSC-re léptem be tavaly, ugye? Tehát egy éve járnak ide, csak valahol már megmondták maguknak, hogy fizikai mennyiség az, amelyre mérési utasítást lehet adni. Na már most, tehát ezzel remélem, hogy nagy újdonságot nem árulok el. A kérdésre rövidesen vissza fogunk térni a Newton törvények kapcsán. A mechanika alapmennyiségei, távolság, idő, tömeg, könyvnek nagyon kiremélem. Tapasztalataink, a környező világról szóló tapasztalataink, alapvető tapasztalataink összegzése az oly módon összegezhetőnek, tehát oly módon foglalható össze egy rövid listába, mi szerint a tér, a bennünket körülvevő tér az euklidészi, háromdimenziós, eltolás invariáns, forgás invariáns, tehát magyarán homogén, tetszik, azt ugye mindenki tudja, hogy a homogén tér, az nem azt jelenti, hogy jól elkevertem a kávéban a tejszínt, hanem azt is egyébként, hanem az azt jelenti, hogy eltolás invariáns. Az izotróp, az pedig ugye mindenki tudja, hogy izotrópnak ejtünk, de izotrópnak kell írni. Tehát a tér az izotróp, az azt jelenti, hogy elforgatva ugyanúgy néz ki. Na most természetesen joggal tennék fel azt a kérdést, hogy mi az, hogy ugyanúgy néz ki? Bármelyikük elfordítja a fejét, máshogy néz ki ez a szoba. Na, persze itt a geometriai térről van szó, amiben foglalva írjuk le a valóságot, próbáljuk az anyagot leírni. Tehát a koordináta rendszerünket, ha akarom, én elforgathatom, és akkor úgy kezdek neki a leírásnak, és a fizikai törvények nem fognak változni. Tehát nyilvánvalóan ezek szimmetriák, az, hogy homogén és izotróp, ez a szimmetria, ez ilyen, valamilyen fajta szimmetria elengedhetetlenül szükséges ahhoz, hogy egyáltalán fizikai törvényeket mondhassunk ki. Ugye? Tehát lehet azt mondani, hogy a Newton törvények azok szimmetrikusak a tér eltolásával szemben, ez lehet persze kijelenteni, mert ez igaz is. Azonban eleve nem lenne törvény, ha nem mutatna invarianciát bizonyos koordinátarendszer választással szemben. Ezt mindenki érzékelni. Ugye az, hogy fizikai törvény, abban beleértünk, anélkül, hogy esetleg minden alkalommal külön felsorolnám, beleértünk ilyen fontos invariancia tulajdonságokat. Na most az, hogy a tér euklidészi, ez a mondat is, ez a kifejezés is egy kicsit humoros.
Hát ugyanis az ugorögök, amikor a geometriát ugye kidolgozták, hát a neve is, a geometria az mi kell? Földmérés. Ugye? Tehát az egésznek az volt a célja, hogy Földet egyre precízebben mérjenek. Egyiptomban, meg Mezopotámiában is természetesen. Tehát valójában az, hogy ma, logikailag tiszt, rendkívül kicsiszoltam, ugye lényegében axiomákra visszavezetve konstruálták meg a geometriát, az nem, hát az egyrészt persze tiszta madarak, de szorosan a valóság abstrakciójaként szerkesztették meg. Tehát mennyire azt mondom, hogy a Theory of Legacy az igaz 2016-ban szeptember közepén, egy nanofor elején, de valójában ez pont fordítva volt. Az a korai, a 2000 éves matematikai konstrukció, az azért lett így megkonstruálva, mert ez adta leghűbben vissza azt, amit a környező térről tapasztaltuk. Tehát sajnos a fizikában nagyon nehéz valamivel eldönteni, hogy az most egy kijelentés, vagy pedig egy definíció. Tehát ezt még rövidesen észre fogjuk venni a Newton törvényeknél. Jó, tehát vagy ez egy következmény, vagy pedig egy ok. Tehát ez a fizikai kijelentéseknél valójában tisztán matematikai axióma. Hát korlátaiban nem könnyen illeszthető. Jó, idő, milyen érdekes, egydimenziós, eltolás invariáns, és függetlenül mérjük a tértől. Ugye ez az, ami a gravitációs elméletben megszűnik, úgy értem, hogy a térrel összefüggővé válik. Azt, hogy egydimenziós és háromdimenziós, illetve a tér háromdimenziós, az mit jelent pontosan? Mit jelent a dimenzió szám köznapi nyelven? Tessék bemondani, egy rövid mondat volt csak szóval. Tehát mi a, mondjuk egy tér d-dimenziós, az mit jelent? Ez azt jelenti, hogy d... Erről van szó. D számú független... Az effektor száma, az már a lineáris tér. Tehát az azt jelenti, hogy d darab folytonos koordinátában írhatjuk le. Itt ez, tehát a folytonos annak szerepe van. Persze előbb-utóbb a kutilatok erre, ha eljutunk a lineáris térre, ez természetesen. Akkor már a bázilag a vektor, hát vektorok, ugye még vektorokról nem beszéltem. Tehát d-dimenziós tér az, amit a fizikus d számú folytonos paraméterre tud egyértelműen jellemezni, mármint amelynek a pontjai. Jó, na most, akkor jelölések. Hát én ezt tegnap éjjel tettem hozzá, ezt a kérgészítést. Igen, tehát ezt a verziót még nem tetszik látni a honlapon. Figyeljenek, az van, hogy én most közben fogom írni. Lesznek olyan esetek, hogy mit tudom én, beírok egy fél oldalt, elcsúsztatja a következő teljes maradék jegyzetet. Ennek az lesz a következménye, hogy bizonyos ábrák, amelyeket én belőttem finom hangolás módjára, belőttem egy bizonyos helyre, ugye ennek távolságokat is adtam neki azokat, félre ismerhetetlenül el fogja csúsztatni. És összefog, annak az ábra aláírásakéről össze fog folyni a normál szöveggel. Ez ugye én nem akarok magunk elé tenni, úgyhogy én ezt a gyakorlatvezetővel, meg a téltanárodal cserélhetjük ezeket a fájlokat. Kérdés az az, hogy maguk mit akarnak inkább, hogy én ezeket a közbülső, esetleg esztétikai hibás közbülső verziókat is tegyem föl a weblapra, vagy pedig azért magukkal szeretnék, hogy tényleg, hát tényleg pofás, tehát ilyen hibák, esztétikai hibák nélküli jegyzetek kerüljenek csak a maguk kezébe. Tehát, azt tudják, hogy mit fogunk csinálni? Csinálnak egy stabil verziót, lesz két lehetőség. Csinálok egy stabil verziót, és csinálok egy múlt éjfélkor földet verziót. Most hát ez a múlt éjféli a jelölés. Hát ezeket persze a szemborumokat külön kell kiírni. Kis A, az a dőlt kis A, kihallok már ilyenről, az a matematikai szimbólum a legközönségesebb. Ugye a jelet. Ez a legközönségesebb matematikai jelet. Látszik a különbség? Nagyon kicsit, ugye? Tehát ez egy normál kis áll, ez pedig már egy vastag kis áll. Tehát ha dől, nagyon picit látszik, ez őszintén fájdalom. Ha dől a kis áll, és vastag, akkor az vektor. Ha nagy áll dől,
És ez is vastag, de valami miatt ezt nem vastagított annyira meg. De eközben, hát ugye azt látják, hogy dől, ha fel nincs kétség, hát minden esetre ez vastagnak van minősítve. Ez pár pixellel vastagabb minden. Na most ez mindegy. Úgy is fogják tudni, hogy mi vektor, meg mi skalár. Egyébként megmondhatom, hogy itt mi történt. Ez egy új fontkészlet. Tegnap, nem tudom, 10-kor fedeztem fel. Azért, mert ez az a fontkészlet, ahol a pontot a betű tetejére teszi akkor is, hogyha az italikus, akkor is, hogyha az dölt. Eddig a múlt eddigi jegyzetekben ez az olvasható font van. A dölt betűnek nem a dölt betű tetejére, hanem a középvonalon a függőleges tengelyére tette a pontot, ugye? Tetszik, mindenki érti. Tehát a pont az nem volt italikus az előző verzióban. Találtam három javaslatot, ezek közül az egyiket alkalmaztam. A csoda gondolta volna, hogy az új javaslat az pedig a vektorokat nem fogja annyira kiemelni. Tehát akkor nézzük és tessenek szólni, hogy ez probléma. Na most, az álló vastag nálad már nincs probléma, ugye? Az álló vastag az a matrix. Lesz. Ez elég egyértelmű. Idődelilag. Hát előre szeretném bocsátani, hogy az F az egy matematikai szimbólum, tehát dől. A D az áll. Ugye miért nem döltöttem meg? Azért, mert a D az nem jelöl egy mennyiséget. Simán? Tehát, hogy ez egy operáció. Úgyhogy ezért felállítottam a D-t, persze senki sem kell venni össze, de hát akkor itt a szedés tudományának rejtelmeibe is akkor nem üljünk el. Azt, hogy majd mit fognak írni decemberben, azt nem teszem ki az arra, de mindegy. Jó, akkor itt van ez a ferde F, ugye itt ezen jó helyen van a font, majd hogyha ha olvashatóvá visszaváltoztatjuk a fontot, akkor már nem jó helyen lesz a font, de minden más olvasható lesz. A dölt az is elő fog fordulni, hogy egy zárójelben ugye több dolog kerül, amelynek az időderiváltját akarom venni, akkor több mennyiség közös időderiváltja esetén a zárójelben így jobbra kívül fogom oda csempészni a kis kötyöt. Egyébként szeretném közölni, hogy sejtik, hogy ez a pont, ez nem az eredeti időderivált pont. Az eredeti pont az olyan méretű, mint ez, de két éve szólt a tisztelt hallgatós, hogy nem látjuk az időderiváltat. Úgyhogy akkor nem tudom, akkor is eltöltöttem egy másfél órát az interneten, mire rájöttem arra, hogy lehet megnyúlni a pontnak a méretét. És akkor most a per, ki az, aki a latekről nem hallott? Nem is hallott a LaTeX szoftverről. Jó, ki az, aki dolgozott már LaTeX-en? Hoppá. Gratulálok. Jó, akkor azért ez nem hiába való. Ezek a trükkökről beszélni nem hiába való. Minden esetre a per az most már ugye olyan preambulumon van, tehát olyan fejlődésen, olyan helyen van, hogy beírom azt, hogy backslash dot, és akkor nem a kis, nem ezt az icili-picili kis. Pontos, tehát teszik ki, hanem ezt a szép nevet. Úgyhogy nagyon biztos vagyok rá. Ez persze a véleményező, nem írták be. Hogy csak meg kellett kérdünk, és akkor ott a más, tehát egy-két múlva már olvasható a pont. Na jó, akkor tessék nézni. Tehát az idődelivált az pont, mások szerint ilyen mondjuk például az x szerinti derivált, tehát a nem írja argumentum szerint persze lesz, mint mindig. Jó, akkor parciális deriváltak. Tetszett hallani ugye a partszintásról. Lesz ilyen rövidítés, amikor a egy deltát fogok csak megtartani, és itt a kis x jelzi, hogy mi szerint deriválunk, és majd akkor, amikor már nagyon elvadul nagyon elvadul minden, tehát úgy óriási lesz majd négy parciális derivált, hát de szerintem ilyenről hallottak, mert általában is. Igen, tehát Bromatanárul ugye közönségi diffényenleteket oldozgatott meg, tavaly ősszel, és tavaly tavasszal pedig parciális diffényenleteket. Tehát ugye ennek teljesen megfelelő módon, ezzel megfelelően szinkronizálva, ugye tavasszal elkezdték a Nógrádi tanárról mellett a közönséges diffényenleteket tekinteni, és most ebben a fél évben, ugye most velem párhuzamosan pedig már parciális diffényenletek is előkerülnek. Minden esetben nem tudom, hogy ilyen jelölést fog-e használni, de előfordulhat. Hogy sok parciális derivált szerepel egy egyenletben, akkor egy idő után megunjuk kiírni ezeket a parciális jeleket, és csak indexbe írjuk azt, hogy mi szerint parciálisan derivált. De ez például olyan, hogy
hogy TT, XX, XXXX, ugye egy negyedik deriváltás. Úgyhogy mindenféle. Úgyhogy jobb, hogyha ez idejekorán lehetőleg hozzászoknak, vagy legalábbis erre felkészülnek. Jó, akkor sajnos ez nem egészen tökéletes, de még mindig viszonylag elfogadható, használható. Az ebből következik című logikai lépés, ugye ami néha a dupla vonás, és onnan nyíl, biztos láttak már ilyet. Jó, az valami miatt én emellett hormonyoztam le, ez valamelyik csomagban a leads to, tehát backslash leads to utasítás. Egyet nem találtam meg, lényegében ez most ez félig humor, de félig nem. Hát ne legyen humor, legyen igaz. Egy beugró példát helyettesít. Ha valaki megtalálja ennek a két nyilas változatát, tehát magyarán egyik következik a másik, hát az if, ugye? Tehát, hogy a ha, akkor és csak akkor. Ugye? Sajnos az van, hogy ennek ez igazából egy nagyon nyílú változattal lenne jobban olvasható. Egy 20 percet kerestem az interneten, és akkor azt mondtam, hogy eddig is ne tovább. Tehát valahol mindennek hatást lesz szakni. Akkor mi van egy negyed óránk, ugye? Óriási. Jó, akkor most jön a technikai rész. Tehát Newton törvények tavaly, ezekről, hát gimnáziumban tetszettek a Newton törvényekről hallani, akkor tavaly Gromai és Bérces tanároknál már van egy fejlettebb módon tetszettek hallani, most azt mutatom meg, hogy én még ezt is el tudom magyarítani, tehát minden esetre ugye azért nem fogom nagyon sok helyen leladni. A témakörnél mind előre szeretném bocsájtani azt, hogy Newton ugye művét latinul. Itt van.